bele. Egy nagyon pici, aki esetleg először, vagy még nem találkozott volna a BAUAP teljes funkcionalitásával, tulajdonképpen közel 4 alkalmazás egybe gyúrása a BAUAP. Általában a versenytársaknál ez szétdarabolt, vagy egyikre, vagy másikra fókuszálnak. Nekünk a megrendelő igények mindig afelé mutattak, hogy egy alkalmazást szeretnének használni, ami lefedi a terv és dokumentum kezelését, ezen belül a hibajegy és feladat kezelését, tervbírálattal, tervellenőrzéssel, jóváhagyással, verziókezeléssel, feladatmenedzsmenttel, átadás-átvételi folyamatok, digitális jegyzőkönyvek, stb. Minden, ami a dokumentálással, illetve feladatkiosztással kapcsolatos. Emellett szeretnék az anyag és eszközök raktárat átlátható és digitális módon kezelni, lehetőleg automatizálni minél többet a bevételezési folyamatokból. Ugye az anyagraktára egy rápillantás, hogy mi van éppen aktuálisan kint. Tudjam követni azt, hogy milyen alvállalkozói kiadásaim voltak, mennyi anyagot adtam át közvetlenül felhasználásra az alvállalkozóimnak, vagy akár saját kollégáimnak, illetve a legújabb termékünkkel egyrészt, hogy be tudjuk vételezni a raktárba közvetlenül a beérkező szállítóleveleknek a tételeit, akár az intelligens szállítólevéllel, a QR kóddal, akár anélkül egy úgynevezett tanuló algoritmus segítségével, mindenféle külső partneri QR kód vagy együttműködés nélkül, külföldi szállítólevél, kézi szállítólevél, bármilyen szállítólevélből kiolvassuk az adatokat, és egyrészt összesítjük, azaz egy Excelben automatikusan előállítjuk azt, amit a kollégák kint a helyszínen akár napokat, órákat dolgoznak vele havi szinten, illetve megteremtjük a lehetőségét a pénzügy számára, hogy egy számla és szállítólevél egyeztetéshez valós és azonnali dokumentum mennyiséget biztosítsunk. Úgy nagyon röviden ezek a BAUAP különböző moduljai. És igazából a 25-ös verzió az a hibajegykezelés, illetve a feladatkezelésnek a verzióját tartalmazza. És mik is ezek a verziók? Így elmondom itt őket, és utána pedig egyesével visszatérünk, illetve megnézzük, hogy ezeket hogyan kell használni. Tehát az egyik a felhőzés, amikor felhő, szaggatott vonal, egyenes vonallal gyakorlatilag egy területet tudok kijelölni, mind a mobil, mind pedig a webes alkalmazásban. És igazából megmondhatom, hogy ez munkaterület átadás, ez tervezői komment, visszajelzés, tervezői felé egy kérés, hogy ezt módosítsa. Gyakorlatilag végtelenek a lehetőségek, hiszen most már nem csak egy pontot, hanem egy területet tudok kijelölni. Nagyon sokan kérték tőlünk, hogy a hibajegy és feladatkezelésben értesítést küldjünk a beállított hibajegy lejárta előtt, egyrészt a felelősnek, másrészt pedig annak is, aki felvette, hogy egy picit emlékeztessük rá, hogy bizony van itt egy nyitott feladat. Úgyhogy most már a beállított határidő előtt automatikusan kap e-mail értesítést, mind a hibajegynek a rögzítője, mind pedig a felelőse. És természetesen a rendszer nem, ha 200 nyitott hibajegye van valakinek, akkor, és holnap jár le, akkor ma nem 200 e-maillel fogjuk megkínálni, hanem egy darab e-maillel, és összesítően egy darabszám található benne, hogy projektenként összesítve természetesen. Ugyancsak hiányolták a megrendelőink, hogy a terv jóváhagyási folyamatban a terv elutasításáról, tehát egy feltöltött revíziónak, vagy egy feltöltött dokumentumnak az elutasításáról nem volt eddig értesítés.
Most már ugye a tervezők vagy a feltöltők azonnal egy értesítést kapnak arról, hogyha az ő feltöltött revíziójukat elutasítják. Tehát nem csak a terv kommentekről, hanem konkrét elutasításról. Ez viszonylag ritka volt, maga az elutasítás ténye, de ezt is beépítettük a rendszerbe. A példa, amin keresztül meg fogjuk nézni, az egy anyag kiváltási kérelem alvállalkozói oldalról. A tervrajz letöltés hibajegyekkel. Eddig a tervrajzon található fóliáként rajta levő hibajegyek, illetve most már ugye területkijelölések is, csak részlegesen, vagy pedig a webes felületről rossz minőségben, nem túl jó minőségben lehetett letölteni. Most már lehetőséget adtunk arra, hogy eredeti minőségben az összes hibajegyen található, illetve az összes tervrajzon található hibajegy megjegyzés, terv, komment és mi egymásnak a jelölése az egy az egyben, az eredeti minőségben letölthető legyen. Hibajegy riportok összefűzése. A hibajegy riportok egyrészt 50 hibajegyet tartalmaznak egyesével, ezeknek az összefűzése az pedig egy külön e-mailben lesz erre lehetőség. Jelenleg egyébként szünetel ez a funkciónk. Feltöltés 2 GB-ig. Nagyméretű BIM fájlok egyre inkább kezdenek megjelenni a terv megosztó funkciónkban, úgyhogy megnöveltük. Egyszerre 2 GB az, ami fájl feltölthető egy projektre. Egy projekten egyébként egyelőre 2 darab ilyen nagyméretű BIM fájl az, ami feltölthető. Nagyon sokan kérték, hogy a tervrajz körbevágás egy nagy alaprajzi dokumentum esetén nem egészen ad pontos helyszín tájolást az alvállalkozó számára arról, hogy hol található pontosan ez a hibajegy, ha esetleg a tervrajzon a helységszámozás, vagy esetleg valami miatt nem látható, vagy gondoljunk egy raktárcsarnokra, ahol ugyancsak kicsit nehéz tájékozódni egy darab kivágás alapján, úgyhogy betettünk még egy tervrajz kivágást, ami megmutatja azt, hogy az teljes dokumentumon belül a hibajegy hol található, a másik pedig egy rázoomolt, hogy ott kirészleteiben pontosabban hol található. Ezt is meg fogom mutatni. Ugyancsak növeltük a feltöltés, egyszerre feltölthető fájloknak a mennyiségét. Eddig 100 darab volt a feltölthető, illetve eddig 30 darab volt a maximálisan egyszerre feltölthető fájl mennyisége. Ezt most jelenleg 100 darabra növeltük meg. Jó, illetve azt is fejlesztettük, hogy a hibajegyek csak azok számára lesznek láthatóak, akikkel maga a mappa is meg van osztva. Azaz, egy gépész kollega számára, hogyha ő számára csak a gépész mappában található fájlok vannak megosztva, meg mondjuk az alaprajzok, akkor nem csak, hogy a tervrajzokon ugye egyrészt nem tud a tervrajzokból csak az alaprajzok és a gépészek között választani, hanem maga a hibajegy szűrésben sem mutatjuk számára azokat a hibajegyeket, amik a többi villam, gyenge áramú, erős áramú, stb. Szakági tervbe vettek föl. Jó, nézzük akkor a felhőzésnek a folyamatát, és ha megengedik, akkor először a weben mutatnám meg mindezt. A webes felületen hogyan kezdem el magát a munkaterület kijelölést. Egyrészt szerintem ezt lehet, hogy még kevesen vették észre, de most már ezt az infoboxot tudom itt zárni.
megjelent itt egy plusz gomb. A plusz gombbal felhőzést, szaggatott vonal, egyenes vonal, vagy a pontok között tudok választani, hogy mit szeretnék elindítani. És mondjam azt, hogy szeretném a burkolását kiadni ennek a két fürdőszobának, ami itt van ezen az alaprajzon, és nagyon egyszerűen elindítom, egy katt, két katt, 3, 4, és igazából be sem kell fejeznem, mert hogyha rákattintok erre, akkor ő befejezi a területet, és megadom, hogy ez a valószínű közvetlenül burkolóm nincs, de a falazás lesz, balmazgépész, és nem is, bocsánat, elnézést, munkaterület átadás lesz. Ez egy munkaterület átadás, és átadom a kivitelezőmnek, és munkaterület átadás megtörtént, esetleges kiegészítés megjegyzésben. Ugye ezt ideális esetben kint, mobilon végzik el, úgyhogy ennek megfelelően én most ezt elmentem, de egy ehhez hasonlót mindjárt megmutatok, hogy hogyan történik a mobil felületen is. Gyert, átváltok erre. Jó. Oké. Pillanat, meg vagyunk. Tervrajzok. Nyitok egy alaprajzot. És ugye azt mondtuk, hogy mondjuk ezt a két fürdőszobát szeretném, akkor elindítom felhővel ezt és ezt szeretném odaadni. Így van. És ez munkaterület átadás. A felelős, itt is a TTBT. Munkaterület átadás megtörtént. Jó. A határidőt pedig március 31-re volt lelokkolva ugye az előzőnél. Azt kérem, hogy a burkolók azok ekkora végezzenek, úgyhogy ez már meg is volt. Jelenlévőkben fölveszem, hogy bocsánat, Kis és Gáspár lesz, aki átveszi tőlem. Bekérem tőle az aláírását, így ugye a munkaterület átadásról egyből egy hiteles dokumentum tehető, és megjegyzést is fel tudunk venni, hogyha esetleg van valami kiegészítés. Jó. Tehát a munkaterület átadásnak így tudunk digitális akár jegyzőkönyvezést elindítani. Nézzük meg azt, hogy ez hogyan érkezik meg. Ugye azt mondja, hogy jött egy hibajegyzék, és csak egy dolgot kell megnéznem, hogy van. Ez nagyon jó. Kicsit belenagyítok. Tehát a munkaterület átadásról 2 fotót teszünk be, illetve minden hibajegyről ugye 2 körbevágást teszünk be. Egyrészt egy közelít, másrészt pedig a teljes alaprajzon való elhelyezkedését. Ugyanígy egyébként eddig ez volt az egyetlen, amit betettünk. Most már, ugye, hogyha jól látom, akkor ez a teljes alaprajzon ugye itt található, ami lehet, hogy nem teljesen egyértelmű így ennek a rajznak az alapján, de így már mindenki számára egyértelmű, hogy a 2 tervrajzkivágásból
hol találhatóak a körbe rajzolt területek, vagy pedig a hiba jegyzék pontjai. Jó, e-mail hiba lejárta, ezt ugye annyira nem tudom most megmutatni, viszont terv elutasítás. Folytassuk a terv elutasítással, azaz. Nézzük meg, van dokumentum jóváhagyás alatt, rákattintok, megmutatja nekem ezt a számomra érdekes, az ön jóváhagyására vár dokumentumot. Megnézzük egyébként, hogy ez egy anyagkiváltás, amit a festő BT töltött föl. Ők kondenzációs kazánt szeretnének kiváltani. Az én jóváhagyásom az kötelező, egyébként Kristóf van még rajta, és hogyha nem csinálok vele semmit, be van állítva a rendszerben, hogy automatikusan jóváhagyásra fog kerülni 11-én. Megnézem. És azt mondom, hogy ez a kondenzációs kazán egy 64 oldalas dokumentumot tettek ide föl nekem. De én köszönöm ezt, ezzel nem szeretném kiváltani azt, amit beterveztünk. Úgyhogy visszamegyek, ezt és elutasítom. Ugye reményeink szerint rövidesen meg is jön ugye el kell mentenem minden esetben. Rövidesen meg is jön, ugye itt elutasítva hozzá elutasította, föltöltötte a föltöltőnek, azaz számomra rövidesen megérkezik az elutasításra vonatkozó e-mail, dokumentum elutasítva, és dokumentum megnyitása. Jó. Ugye az előző verzióban ugyancsak kijött az, hogy látszik, hogy föltöltöttem egy dokumentumot, és azonnal kaptam is, hogy jóváhagyásra vár egy dokumentumom. És ezt naponta beállítottuk, hogy naponta emlékeztessen arra, hogy van olyan dokumentum, ami az én jóváhagyásomra vár. Jó, nézzük meg, hogy még milyen funkciók vannak. Tervrajz komplett. A PDF reportban ugye ezt megnéztük, és a letöltés hibajegyekkel, még erről hadd mutassak. Tehát, ha van rajta hibajegy, akkor kikattintok belőle, akkor ugye van egy összesítőm, hogy 2 nyitott hibajegy van. Azt még megmutatom, hogy tervkommentet is tudok egyébként ugyanígy felhőzéssel rátenni. Mondjuk azt, hogy itt ezt a nappali ablakot, igen, az ott egy bejárat, ez egy nappali ablak, ezt a bejárati ablakot kérném kisebbre venni. Elkezdek egy terv kommentet. És ugye akárhány kattintok. Jó, ez egy terv komment. És a Kristóf volt a feltöltője ennek a fájlnak, de ezt szeretném a egyik tervezőnknek visszajelölni, aki a Lévai Robi. Nappali ablakot kérem 10 cm-rel kisebbre venni. Jó, így lett ugye egy terv kommentem is, és hogyha mellé kattintok, akkor pedig a PDF letöltése, teljes letöltése a jelölésekkel. PDF generálása folyamatban.
Jó, tehát a rendszer, ahol lehet, ott megpróbálja számunkra jelezni, hogy ő most éppen mit tesz. Nagy letöltés gomb. Alaprajz with markings. Úgyhogy alapvetően itt van rajta a terv komment. Hiszen terv kommenten voltam. Nézzük meg, mi van, hogyha erre kattintok, akkor pedig ugye egy újabb jelölés, vagy pedig azt is kattinthatom, hogy mind. És akkor mind a kettő benne lesz. PDF letöltése jelölésekkel, PDF generálása folyamatban. Ezt is megvárjuk. Ez a következő lesz. Ezen pedig itt van ez, itt van a hibapontok, illetve az előbbi munkaterület átadás. Jó, kérdezném, hogy vannak-e esetleg kérdések. Még a feltöltést megmutatom. De közben nyugodtan kezdjék el a kérdéseket föltenni. És aztán mindjárt ránézek, hogy vannak-e kérdések. Azt mondja, hogy a feltöltésben, hogyha belemegyek, és szeretnék erre a projektre, a dokumentumok mappába feltölteni. Egyébként ez itt egy 42 fájlt tartalmazó rész lesz. Itt a tervek és Fehérvár. 42 fájl, és egyszerűen behúztam. Ennyi. És innentől már csak el kellene mentenem, hogy ez a 42 fájl fölkerüljön a rendszerbe. Jó. Kérdés. Megnézzük, hogy jöttek-e kérdések. Én nem látok egyenlőre kérdést. Még várok egy pár másodpercet, addig, amíg itt bezárok minden ablakot, és hogyha addig sem érkezik, akkor én szeretném megköszönni a figyelmüket. Jó, még kellemes. A hét hátralövő részére nagyon kellemes és hatékony munkát kívánok, és a hétvégére meg kellemes időtöltést. És továbbra sem érkezett kérdés, úgyhogy köszönöm szépen a mai figyelmet. Viszlát!